Minden jog fenntartva. Másolni a szerzőengedélye nélkül terjeszteni szigorúan tilos bírósági eljárást von maga után. A szabadságvesztés ideje 8 év is lehet. Na. Hú, bazd meg, ez kurva közel volt. Ja, bazd meg, majdnem elkaptak. Vigyázat! Kombine szimpatizánsok! Csí, faszom verjen belé! Beleléptem valami szarba. Szopacs, bazd meg! Kezeket a felhőkig, különben szétlövöm a büdös picsátokat is. Jaj, bazd meg, ez itteni Gordon Freeman. Azt a kurva anyját! Hun van a zsíros kenyerem, geci zabálók. Hát a vezetőnk, doktor, nem tudom ki a geci szar megette. Hogy simulna ki az EKG-je? Nektek viszont ki is fog. Bazd meg, ez itten Gordon Freeman. Tudom, te szarevő. Picsába, menjünk már oda! Oké, kurva kínai anyád, bazd meg. Szasztok, basszátok meg! Csá, te fasz! Ki a kurva lófasz vagy te, hogy itt tegeződsz velem, mi? Csak nem te szartad a spanyol gecit, aminek az állaga olyan, mint a viasznak. Hát, nem. A kurva anyádat miért nem jöttél hamarabb? Mi a jó szarnak siettem volna, te fasz? Hiszen olyan kurva jó pihentem a nullűrben. Itt meg folyton zombik, kombinék, meg hozzá hasonló faszok. Szép kis világ ez, nem mondom. Bezzeg az én időmben. Az sincs meg a te időd, bazd meg 10 évese. És azt ki nem szarja le? Viccet félretéve, mi vagy itt? Eredetileg bevásárolni jöttem, tudod? Elfogyott a sör és a klotyópapír. De amikor ez a kombin elmondta, hogy a vezetőjük megette a zsíros kenyeremet, hát szó jó főbaszta az agyamat, amit köztudottan nem nehéz. Ezért hát elhatároztam, tudod, kiírtom mind! Nemes cél, bazd meg! Kurva anyád! Kurva apád! Kurva nénikét! Kurva bácsikád! Baszhatod! Miért is te kis zsíros kenyérzabáló fasz? Mert csak nénikém van. Szopacs! Kurvább nénikéd! A végre mind megdöglött. De hogy mind? Még van egy csomó ilyen fasz. Ezek, tudod, nem számítva a zombikat. Azokba a faszom álljon belé. Hogy álljon belé? Mindjárt megmutatom. Hát ez jó volt. Ja, gyakrabban csinálhatnánk. Akkor gyere, basszunk egyet a fű alatt. Boldog ünnepeket kíván az EASTEAM! A filmterjesztés a tilos. Igen, csak érdekes volt a szereplők arcát, ruházatát saját kezűleg megcsinálni. Hát még egyszer boldog ünnepeket, remélem nem okoztam csalódást. Ahogy a régi Dakota közmondás tartja, ha döglött a lovad, szállj le róla. Már gondolkodom a 9. részen is, üdvözöltem nektek.